estét kívánok, köszöntöm Önöket! A Sárvári Televízió Hírek 7-kor című közéleti magazin műsorát látják augusztus 26-án, amelyben az elmúlt hét eseményeiről készített összefoglalókkal, háttéranyagokkal és sporthírekkel jelentkezünk. Elsőként következzen mai adásunk képes tartalomjegyzéke. Ingyenes lett a parkolás a várparkolóban, így most már Sárvár egész területén díjmentesen parkolhatunk. A Sárvári Gondozásért Gyermekjóléti Központ ideiglenes új helyen a várkerület 16/A szám alatt várja az ellátottakat. Az állami ünnep alkalmából Sárváron a magyar és a város zászlói mellett ott sorakoztak a folklórnapokon fellépő országok lobogói is. 37. alkalommal került sor a Sárvári Nemzetközi Folklórnapokra, 7 nemzettáncosainak részvételével. A Folklor Fesztivál fellépői között több visszatérő tánccsoportot is számon tarthatunk, így a szerbeket is. Véget ért a Sárvári TDM Örökítsd meg Sárvárt elnevezésű nyereményjátéka. A nyár egyik legjobban várt sárvári fellépője, a Kowalski meg a Vega együttes volt, akik a vármítingen léptek színpadra. Az U17-es korosztálynak szervezett labdarúgókupát a Sárvár FC a Sárvári sportpályán. Olimpiai bajnoktól tanulhattak vízilabdázni a gyerekek a Spirit Hotelben. Ingyenes lett a parkolás a várparkolóban, így most már Sárvár egész területén díjmentesen parkolhatunk. A korábbi várakozási időkorlátok azonban továbbra is érvényben maradnak. A részletekről Kondora István polgármestert kérdeztük. Ingyenes lett a parkolás a Nádasdy vár előtti parkolóban. Ez hirdeti a parkoló automatára kihelyezett felirat is. Augusztustól Sárvár egész területén ingyenes a parkolás, miután a képviselőtestület módosította az önkormányzat fizetős övezeteket felsoroló rendeletét. A változtatás okáról Kondora István polgármester beszélt. A képviselőtestület döntött úgy, hogy legyen ingyenes a parkolás, hiszen ennek a parkolónak a díjazását azt nem magunktól találtuk ki, hanem annak idején, amikor felújítottuk a várparkolót, illetve a fürdőig a Rákóczi út jobb és bal oldalát, akkor a pályázatunkba vállaltuk, vagyis kötelezettség volt, hogy fizető parkolót kell üzemeltetni. Annál érdekesebb volt ez a dolog, mert egyébként a városban sehol nem kellett fizetni, tehát ha valaki jött hozzánk, akkor állandóan kérdezősködött, hogy itt kell fizetni, a másik helyen is keresték az órákat. Úgy döntöttünk, hogy a bevételnek a nagysága miatt is ezt a parkolóórát akkor most meg fogjuk szüntetni. Sárvár egyre népszerűbb célpont a turisták számára. A forgalom emelkedésével a parkolóhelyek bővítésének igénye is megnövekedett. A parkolóövezetek további fejlesztésének lehetőségéről Kondora István így nyilatkozott. Egyre népszerűbb a város, és mivel a fürdő környékén is ingyenes a parkolás, amelynek azért időnként vannak hátul ütői, tehát a parkolás nem teljesen szabályos. A következőkben én azt gondolom, hogy ha végig gondoljuk azt, hogy a főutcán, a Dózsa úton, a vár előtt, a gimnázium előtti parkolásnál esetleg még a Gárdonyi utat is ebbe belevéve, vagy a tűzoltóság fel elnyújtva a főutcai részt, akkor érdemes végig gondolni. Azt jelzem, hogy ha a sportcsarnok megépül, ott is körülbelül 170 parkoló meg fog épülni. Azért érdekes a dolog, mert az elmúlt években nagyjából 700 parkoló helyet tudtunk kialakítani a különböző programok folytán. Említeném, hogy a vasútállomásnál, a gimnázium előtt, a belvárosi részen, ezeket mind egységes szerkezetbe érdemes foglalni, és csak utána elgondolkodni azon, hogy milyen díjat szedjünk, hogyan oldjuk meg ennek a parkolásnak a kiterjesztését. Ha parkoló díjban gondolkodunk, akkor valószínű a belváros egészét érdemes egy díjtételben érvényesíteni, hiszen a mi városunk egy kicsi város, tehát olyan közel vannak az egyes területek, és ehhez bizony például a Dózsa úton rengeteg parkolót kell még előkészíteni, megépíteni, hogy ha valahol
megtiltjuk esetleg a parkolást, vagy díjat szerünk, akkor az mindenhol egységesen választható legyen. A polgármester úr emlékeztetett arra is, hogy a díjfizetésen túl más eszközök is rendelkezésre állnak a parkolás rendjének biztosítására. Így a belvárosban továbbra is érvényben marad az egyórás várakozási időkorlát. A várpark előtt állunk, az elénk táruló tájkép azonban eltér a megszokottól, hiszen a két héttel ezelőtti vihar megtépázta a fák lombkoronáját, sokat közülük derékba tört vagy épp gyökerestül döntött ki. Kondora István a viharkárok felszámolásának folyamatáról, a kidőlt sárvári fák jövőbeni hasznosulásáról is szólt. Ebben a pillanatban, mikor jöttem ide, találkoztam egy kis küldöttséggel, a kollégáim voltak, akik lementek a várparkba, és tételesen fölírták, hogy milyen problémák vannak. Hát van néhány olyan fa, amit sajnos ki is kell vágni, van olyan, amely esetleg koronaigazítás után még életre kelhet, és azt is végig kell gondolni, hogy ebben a formájában hogyan pótoljuk a kidőlt fákat, tehát ahol nagyon sűrűek voltak, ott lehet, hogyha egy vagy két fa kidőlt, akkor azokat érdemes már úgy meghagyni, hiszen sokkal szellősebb tudna lenni a várpark. Ettől függetlenül nem csak a várparkban van ilyen problémánk, hanem a város többi területén, például az Alkotmány úti helyszíneken, a Nádasdi utcában a játszó téren, a Kavicsgödörbe elég nagy károkat okozott ez a vihar. Várható, hogy ezek a fák szociális célra lesznek felhasználva, amelyek sajnos kidőltek a viharban? Igen, abszolút, tehát az szociális faként fog a továbbiakban az hasznosulni, illetve úgy éli az életét, hogy meleget is adjon még a végén. Természetesen azt azért megnézzük, hogy ki az, akit valóban rászoruló, milyen módon tudjuk adni, mert lehet, hogy méterbe, lehet, hogy kuglira vágva tudjuk odaadni, és akkor valóban segíti a rászoruló családokat. Napjainkban is zajlik az augusztus elején tomboló viharban kitört fák eltakarítása és feldolgozása. Várhatóan még további két hétbe telik, hogy a város teljes területén felszámolják a károkat. A terület és a településfejlesztési operatív program keretében 150 millió forintot nyert Sárvárváros önkormányzata a Sárvári Gondozási és Gyermekjóléti Központ korszerűsítésére. A teljes körű átalakítási munkálatok hamarosan elkezdődnek, így a gondozási központ ideiglenesen új helyen várja az ellátottakat. Nagy volt a nyüzsgés az elmúlt hetekben a Sárvári Gondozási és Gyermekjóléti Központ székhelyén. Az intézmény ugyanis ideiglenesen átköltözött az egykori, eltérő tantervű iskola épületébe. A költözés annak köszönhető, hogy a TOP keretében 150 millió forintot nyert Sárvárváros önkormányzata a Nádasdi utca 26 szám alatti épület teljes rekonstrukciójára. Az intézmény székhelyének felújítására már a korábbi években is nagy szükség mutatkozott, mostanra viszont a gondozási központ megnövekedett feladatai miatt már az épület bővítése is elkerülhetetlenné vált. A TOP keretében lehetőség nyílt arra, hogy az épület korszerűsítése kezdetét vegye, melynek köszönhetően az infrastruktúra bővítése és fejlesztése egyaránt megvalósulhat. Az ellátottakat augusztus közepétől új helyen a Várkerület utca 17/A szám alatt várják a központ munkatársai. Mindenről Hámoriné Német Edit, az intézmény vezetője adott tájékoztatást. A Sárvári Gondozási és Gyermekjóléti Központ a Nádasdi utca 26-tól a piac mellől, a régi szociális otthonból átköltöztünk a Várkerület 17A szám alá. Ez a várkerületi óvoda mellett van, a régi bölcsöde, vagy eltérő tantervű iskola épülete. Ez az idő remélhetőleg jövő őszig tart, amíg a Nádasdi utcában a gondozási központot felújítják. Teljes rekonstrukciója lesz az épületnek, az első rész megmarad, a hátsó részben pedig új funkciók fognak kialakulni, teljes felújítás a padlástól a pincéig, mondhatnánk. Dolgos heteken vannak túl a központ munkatársai, hiszen az intézmény teljes átköltöztetésén felül a várkerületi épületben is számos átalakítást kellett elvégezni. Nem csak az irodák kialakítására kellett figyelmet fordítani, hiszen a központ elsődleges célja továbbra is az ellátottak minőségi kiszolgálása. Éppen ezért
A legfontosabb teendők közé tartozott a hatályos szabályoknak megfelelő melegítő konyha és étkező kialakítása, a szociális helyiségek kiépítése, valamint olyan közösségi terek berendezése, mint a társalgó. Bár akad még tennivaló, az ellátottakat már zavartanul tudják fogadni a várkerületen, számolt be az intézményvezető. Az egész múlt hetünk azzal telt, hogy egyik helyről a másik helyre költöztünk, tehát a Nádasdy utcát teljes egészében kipakoltunk, átköltöztünk ebbe a várkerület 17A-ba, már keddi napon az ellátottak innét étkezhettek, tehát az első napon ez gyorsan lezajlott, a többi napon is minden nap cipekedtünk, hurcolkodtunk. Az irodák az ellátottak számára nyitva állnak, minden gyakorlatilag működik zökkenőmentesen. Hát itt-ott egy-két hiányosság, meg banános doboz és szekrény hiány, és mindenféle van, függönyök fölkerülnek, tehát reméljük, hogy már az ellátottak ezen a héten jöhetnek hozzánk zavartalanul, de eddig is jöttek, de most már azért a kényelmi eszközök is megvannak. Az előzetes tervek alapján jövő őszig tart a gondozási központ épületének felújítása, mely beruházás megvalósulásával az intézmény a kor követelményeinek megfelelően tudja majd ellátni kötelező feladatait. Az állami ünnep alkalmából Sárváron a magyar és a város zászlói mellett ott sorakoztak a 37. nemzetközi folklórnapokon fellépő országok lobogói is. Sárváron régóta összefonódik az augusztus 20-i ünnepség a Néptáncfesztivál zárógálájával. Az eső utáni friss napsütéses időben a résztvevő együttesek a város fő utcáján végigvonulva érkeztek a Nádasdy vár udvarára, ahol a nemzeteket képviselő táncos párok zászlóikkal a színpadra léptek, pompás hátteret adva az ünnepségnek. Augusztus 20-a dátum szerint Szent István 1083-as szentélyavatásának az évfordulója, az 1938-as székesfehérvári országgyűlés határozata értelmében lett Magyarország nemzeti és állami ünnepe. Az államalapítás ünnepe egyúttal Sárvár születésnapja is, hisz augusztus 20-án nyerte vissza a település városi rangját, melynek jövőre lesz az 50. évfordulója, emlékeztetett Kondora István Sárvár polgármestere. Városunkban Szent István öröksége élő, amelyet most is tovább építünk, tette hozzá a polgármester. A mai nap azonban nem csak egy fesztiválnak a záró ünnepsége, hanem a magyar államalapítás nagy-nagy ünnepe is. És mi sárváriak különlegesen jó helyzetben vagyunk, hiszen a várossá avatás 49. évfordulóját egy ilyen remek nemzetközi környezetben ünnepelhetjük meg. És nem mellékesen mondom azt is, hogy az új kenyér ünnepe alkalmával, amely új kenyér, az élet kenyere, a mindennapi kenyerünk, megemlékezünk azokról, akik nagyon keményen megdolgoztak abban a kérdésben is, hogy az új kenyér az ünnepi asztalra kerülhessen. A Vas megyei közgyűlés alelnöke Kondora Bálint köszöntőjében úgy fogalmazott, az ország legrégebb óta működő folklórfesztiválja, a sárvári az egész megyében is azon túl is hirdeti a fellépő csoportok révén hazánk vendégszeretetét. Mi módon kell más népeket vendégül látni, akik barátsággal érkeznek hozzánk? Az ünnepi köszöntők után a polgármester megszegte a város új kenyerét, azt kívánva, hogy a következő aratásig minden sárvárinak jusson belőle bőséggel. Ezután egy-egy pohár bort körbe kínálva a színpadon, az itt élőknek és a város vendégeinek is jó egészséget kívánt. 37. alkalommal került sor a sárvári nemzetközi folklórnapokra. Az ország legrégebb óta megrendezett folklórfesztiválján ez alkalommal 7 nemzettáncosai vettek részt. Augusztus 16-án kezdődtek meg a több évtizedes múlttal büszkélkedő sárvári nemzetközi folklórnapok. A nyitányon a sárvári néptáncosok után fellépő moldáv, ciprusi, olasz, szerb, román és bolgár együttesek a nagy színpadon rövid bemutatókat tartottak. A fesztivált Márti Vadar Sárvár alpolgármestere nyitotta meg. Nagyon régi tradíció itt Sárváron. Ez már egy érték, ebből indult talán az egész. Azt mondtam, egy kis statisztikát is készítve, most idén 7 ország csoportjai vannak itt, de egy kicsit visszanézve az időben, ha jól összeszámoljuk, akkor kb. 50 ország csoportjai fordultak meg, és kb. 4000 táncos és zenész.
ami egy nagyon komoly szám, és mutatja azt a mély tradíciót, és talán ezzel együtt azt a mély értelmet és mély értéket, amelyet mi Sárváron a folklórról magunknak, illetve hozzánk látogatóknak is gondolunk. Én azt hiszem, hogy kevés az országban, és ha jól vagyok informálva, akkor talán nincs is olyan fesztivál, mert folyamatosan megrendeztek minden évben, és tartja azt az értéket, tartja azt a hagyományt, tartja azt a tradíciót, amely fontos a mai modern korban is. És végignézve a zenészeket, végignézve a táncosokat, a délután folyamán is egy-egy pillanat erejéig látszik rajtuk az a mosoly, az az önfeledt kikapcsolódás, talán egy kicsit a boldogság is, amely fontos lenne az, hogy magunkba szívjuk és tovább vigyük a hétköznapokra. A megnyitón én ezeket a gondolatokat próbáltam átadni, tehát egy kicsit erőt meríteni a hétköznapokra is. Ez is egy értékes, egy érdekes dolog lehet akkor, hogyha vége van a fesztiválnak, akkor miből tudunk töltekezni. A fesztivál során a város több helyszínén is bemutatót tartottak a tánccsoportok. A Kossuth téren a román Fi Kamara Szulói és a bolgár Odessos csoport mutatkozott be. A vezető néptáncpedagógus és a sárvári néptánckör számára nem szakmai kihívás a folklorfesztivál, hanem a közös tánc öröme a legfontosabb. Szerintem egy ilyen fesztivál talán nem is annyira szakmai megmérettetésről szól, hanem arról, hogy egy olyan produkciót tudjunk mutatni, ami, hogy mondjam, illeszkedik talán a többi nemzetek műsorához. Tehát itt én úgy gondolom, hogy egy ilyen fesztiválon nem kell nagyon új utakat keresni, meg kísérletezgetni, hanem jól bevált folklór számokkal, inkább azokkal kell operálni, hiszen ennek a fesztiválnak az egyik elsődleges célja az, hogy a táncosok is egy kicsit belepillanthassanak egymás kultúrájába. Ahány ország, annyiféle tánckultúra, annyiféle színpadi felfogás. Most, hogyha egy kicsit, hogy mondjam, hát na, az álszerénység azért nekem nem kenyerem, de mi magyarok mind a kettőben jók vagyunk, tehát gazdag a tánckultúránk, a színpadi megfogalmazásába is szerintem Európa élvonalába tartozunk, ahogy ezt fölrakjuk színpadra, de mindig talál benne az ember, nézi a csoportokat, mindig talál benne más szemléletet, más nézőpontot, hova teszik a hangsúlyokat. Nem azt mondom, hogy ötleteket, mert a táncanyag azért az elég jól meghatározó, hogy hogy lehet hozzányúlni, legalábbis nálunk, de biztos, hogy segíti a mi szakmai munkánkat is. A folklor hét során tematikus táncesteket is tartottak. Köztük az egyik legnagyobb érdeklődéssel várt az afrikai es volt, amelyen a szenegáli, Nyugat-Afrikából érkezett exotikus csoport műsorát mutatták be. A folklor fesztivál megrendezésének a hátterét a kezdetek óta a Sárvári Művelődési Központ biztosítja. Az intézmény számára természetesen sok-sok örömet és sok-sok gondot és sok-sok munkát jelent, hogy ez a fesztivál megrendezése, előkészítése. Természetesen számunkra ez azért egy nagy élmény, és azt szeretnénk, hogy a vendégeink is nagyon jól érezzék magukat itt a városunkban, illetve a megyénkben, és hát természetesen azt szeretnénk, hogy az ide látogató közönség is élvezhesse ezt a különleges fesztivált. Ugye ez a 37. folklorfesztivál, én személy szerint 32 fesztiválon vettem részt. Ennek ellenére azt kell mondanom, hogy ez az a fesztivál, ami mindig képes a megújulásra. Tehát ez nem válik unalmassá, ez egy olyan fesztivál, ami mindig a sokszínűségével, az izgalmasságával, a fiatalosságával, a lendületével, tehát új színfoltot is jelent. Tehát ezért néha ugye lesajnálóan beszélnek róla, hogy ja, már megint táncosok érkeztek Sárvára, de nem azok a táncosok érkeztek Sárvára, akik tavaly voltak, hanem mindig friss erők, mindig új szint hoznak. Tehát én szerintem ez egy nagyon izgalmas rendezvény, nagyon izgalmas fesztivál. A Sárvári mellett a megye számos pontján és azon túl is felléptek a néptáncosok. Idén Vasvár, Ikervár, Zalalövő, Zalaszentgrót, Körmend és gencsapáti közönsége tapsolhatott az előadásaiknak. Hosszú évekig Kondora István polgármester is közreműködött a fesztivál rendezésében. A rutin mellett azonban fontos a megújulás is. Van az emberben egy kialakult rutin, tudja azt, hogy egy szabadtéri rendezvénynél minden megtörténhet. Tehát az is, hogy szél van, eső van, menekülni kell, improvizálni kell. Tehát ha ezeket is figyelembe veszük, akkor ugyanolyan belső izgalommal, de nyugodtan állunk neki ennek a fesztiválnak is. Az idei fesztivál egyik különlegessége, eredménye, hogy a fesztivál rendezvényeire a városban, a nagy fesztiválokra, hogy erre is ingyenes a belépés. Mi adta ezt az önkormányzatnak, hogy egy ilyen döntést hozzon 2017-ben? Ez is egy új filozófia,
de egy annyira új filozófia, hogy egy régebbi ötletünket valósítottuk meg, mert volt már ilyen, hogy nem kellett fizetni. Ebben az évben mindegy fesztivált le fogjuk tesztelni, illetve leteszteltük, hogy belépődíj nélkül valósítjuk meg őket, és meglátjuk, hogy ez milyen közönség mozgásokat fog eredményezni. A Folkor Fesztivál augusztus 20-án zárult a felvonulással, ahol rövid táncos megállók közbeiktatásával érkeztek az együttesek a Nádasdivárba. A gála műsoron fellépő nemzetek tudásuk legjavát adva káprásztották el a zsúfolásig megtelt várudvarról lévőket. A folkornapuk hivatalos végét az esti tűzi játék jelezte, azonban az örömtánc folytatódott a várban és a környező parkolóban is, maradandó emléket adva a Sárvári Folkor Fesztiválról ez alkalommal is. A Folklor Fesztivál fellépői között több visszatérő tánccsoportot is számon tarthatunk. A szerb együttes már harmadik alkalommal vendégeskedett Sárváron. A szerb csoport a fesztivál egész hete alatt Sárváron tartózkodott, és az ünnepélyes megnyitótól a zárógáláig többször is megcsillogtatta tehetségét a közönség előtt. A délszláv együttes legismertebb tánca a kóló, amelyet körben vagy sorban állva összekapaszkodva adnak elő. Tánccsoportunk már nem csak Magyarországot járta be, hanem Dél-Európa számos országában is bemutatkozott 2007 óta, ez a 45. külföldi fellépésünk, mondta Drágán Márkovics, az együttes vezetője. A néptánc egy nemzet múltjában gyökeredzik, de hagyományőrző együttesünk a szerb mellett a környező népek táncait és dalait is megőrzi, és továbbadja a következő generációnknak. Fellépéseink során arra hívjuk fel a folklór eszközeivel a figyelmet, hogy a Balkánon a különböző nemzetek együttélése több évszázados tradíció. Ennek az együttélésnek a közös nevezője, hogy a fiatal nemzedéket arra neveljük, hogy a saját múltunkat őrizzük, a másokét pedig tiszteljük, tette hozzá az együttes vezetője. Annak ellenére, hogy az együttes tagjai nagyrészt általános és középiskolások, a mi munkánk nem csak abból áll, hogy a színpadon megjelenünk, hanem a kulisszák mögött is kemény felkészülés folyik. A fiatalok érzik munkájuk fontosságát, hisz tudják, hogy az ő feladatuk hagyományaink életben tartása és továbbadása, nyilatkozta Drágán Márkovics. Véget ért a Sárvári TDM Örökítsd meg Sárvárt elnevezésű nyereményjátéka. A kampány során több százan osztották meg a nyilvánossággal, mit próbálnának ki Sárváron. A Vas megyei Turizmus Szövetség új elnöksége is aktívan kezdte munkáját. Nyár elején indította a Sárvár Turist és TDM Nonprofit Kft. Örökítsd meg Sárvárt akcióját. A játékban résztvevőknek annyit kellett tenniük, hogy készítenek egy rövid videót arról, milyen attrakciókat próbálnának ki Sárváron. A pályázat lezárult, a kampány során több százan mondták el valamilyen formában, milyen élményekkel gazdagodnának Sárváron. A nyertest és családját sárvári wellness nyaralással jutalmazták. Haller Ferenc ügyvezető elmondta, a nagyszámú érdeklődés ellenére végül 20 érvényes pályaművet tudtak értékelni. A szakmai zsűri célja elsősorban a kreativitás és a minőségi alkotás díjazása volt. Összességében azt mondhatom, hogy több száz nevezés érkezett, azonban a zsűri közel 20 videót tudott érvényesnek tekinteni, és ebből kiválasztani a nyertest. Rengeteg kreativitással találkoztunk, tehát nem csak a sima, úgymond kamera elé beült a család, vagy éppen a jelentkező, és elmondta, hogy miket szeretne kipróbálni. Volt, aki a család egyes tagjainak külön írt verszakokkal, versformájában mutatta be magát a kipróbálni kívánt attrakciókat. A nyertes család például egy rajz sorozat formájában mutatta ezt be, tehát elég széles volt a perspektíva, illetve a paraméterek ezeknek a jelentkezésnek. A szakmai zsűri, aki online és offline szakemberekből is állt, illetve a TDM kollégáiból is, azt vette figyelembe, hogy tudták-e tartani a kiírt paramétereket, tehát megfelelte minden kiírásban szereplő paraméternek a videó, illetve természetesen fontos volt, hogy kreatív legyen, illetve néztük azt is, hogy a videó milyen minőségű legyen, hogy majd a nyertes család olyan minőségű anyagokat tudjon feltölteni az online platformokra, ami Sárvárt jó színben tünteti fel, illetve a realitásnak megfelel. Az akció kapcsán videós bloggerek érkeztek Sárvárra.
Az interneten nagy népszerűségnek örvendő vloggerek a sárvári TDM meghívására látogattak el városunkba, hogy népszerűsítsék az Örökítsd meg Sárvárt kampányt. Az akció sikerességéről Haller Ferenc így nyilatkozott. Három különböző csapatcsoport érkezett, különböző tematikák alapján járták végig a várost. Igazából a magának a videónak a tematikája minden esetben abból a szempontból volt fontos, hogy bemutassa Sárvárt és az attrakciót, illetve lehetőségeket, és a kiegészítő promóciós része a videó végén pedig az Örökítsd meg Sárvár kampányt jelentette. A három csoport különböző tematikák alapján járta be a várost. Az egyik csoport geocachingelni ment, közben kipróbálta a mobil applikációt, az Alternavigót, és különböző természeti kincseket fedezett fel. A másik csoport a Sihuval, a Városnéző kisvonattal ment egy kört, illetve ők is az applikáció egy másik túráját fedezték fel, míg a harmadik csoport pedig a kicsit ez az épített örökség, illetve a városnak a történelmi múltját idézte fel. Mind a három videó már kikerült az internetre, és látható is a sárvári közösségi média oldalakon. Itt azt mondhatom, hogy a nézettségek alapján már a három videó eléri lassan a közel 100 000 nézettséget, illetve az elérésről még egy pár hét múlva kapunk statisztikát, de a lájkok, a megosztások és a nézettség alapján úgy gondolom, hogy nagyon sikeres volt ez a kampány is. Nem csak a sárvári TDM nyara telt mozgalmasan. A Vas megyei Turizmus Szövetség élén áprilistól új vezetés áll. A megújult szövetséggel már a Nádasdi Történelmi Fesztiválon találkozhattak az érdeklődők. Eddigi eredményeikről és a jövőbeli tervekről dr. Kondora Bálint elnök beszélt. Én úgy gondolom, hogy amit nyilatkoztunk pár hónappal ezelőtt, hogy az passzivitást szeretnénk aktivitássá átfordítani, ez mindenképpen sikerült, hiszen közösen adtunk be egy nagy pályázatot az Éden programra a tagsággal együtt. Ez egy komoly munka volt, több hetes előkészítő munka, és úgy gondolom, hogy a tagságnak minden része, minden tag nagyon jól bele tudott folyni ebben, mindenki nagyon segítőkész, mindenki nagyon aktív volt ebbe a munkába, és jelenleg várjuk, hogy elbírálják a pályázatunkat, és hát reméljük a legjobbakat, hogy Vas megye, mint desztináció fog tudni nyerni ezen a pályázaton. Voltak már futó projektjeink, pont a napokban kaptuk meg a pénzt arra a pályázatunkra, amely a Vas megyei Turizmus Szövetség imidzsének, arculatának kialakítására lesz majd fordítható. Itt is el fog tudni kezdődni a munka. És hát az, ami már a korábbi években is működött, de ebbe az évben szerettünk volna ráerősíteni, hogy a különféle rendezvényeken, fesztiválokon egy közös megjelenést tudjunk bemutatni a hozzánk érkező látogatóknak. Az most már több helyszínen is megvalósult. Elsőként itt a Nádasdi Történelmi Fesztiválon, majd a Büki Gyógybornapokon, és zárás, fesztivál szezon zárásaképpen pedig a Szavária Karneváló lesz egy ilyen közös vasmegyei turisztikai stand. A turisztikai attrakciók tárháza számos újdonságot tartogat még a látogatók számára Vas megyében, melyek egy megerősödő megyei szervezettel várhatóan még jobban kiaknázhatóvá válnak. A nyár egyik legjobban várt sárvári fellépője a Kowalski meg a Vega együttes volt, akik a Vármintigen léptek színpadra. Ezrek énekelték velük együtt slágereiket a várudvaron. Zöldek a füvek a párkezén, vannak nappalok, éjszök árkezén, van fény, a napba kell, de aki nyavajog az árnyékba téved el. Sajtálok a bocsás meg. A Kowalski meg a Vega szinte állandó fellépője a Vármintignek. A zenekar az elmúlt években ért a csúcsra. Koncertjeik hangulata semmihez sem hasonlítható. A családia szeretetteljes légkör átöleli a közönséget. A tömeg együtt énekel, tapsol, táncol Kowalékkal. A különböző vallások és egyéb spirituális témák iránt érdeklődő Kova fontosnak tartja, hogy a Vega zenéje mondani valót közvetítsen a nagyvilág számára, de mégis könnyed, emészthető formában tegye azt. A koncert előtt beszélgettünk Jimmyvel és Kovával. Én egyrészt szeretjük, amit csinálunk. Ez nyilván, de nyilván ez a minden zenekarnál így van, vagy a legtöbb zenekarnál így van. Én azt gondolom legalábbis meg, hogyha ez szóba kerül egyáltalán a zenekaron belül, valószínűleg arról van szó, hogy olyan témákat feszeget a zenekar, ami igen sok embert megérint, vagy foglalkoztat alapvetően. Az most megint más kérdés, hogy mennyire puritán egyszerű módon van ez megfogalmazva, ugye a könnyű zenében, de maguk a témák eredeti indítatásában azért elég mély dolgokat feszegetnek mondjuk.
bensőséges dolgokat. Semmi rosszra nem kell gondolni, ugye? És hát ez azért megadja az alaphangulatát minden egyes koncertnek. Mert meg azt gondolom, hogy egyébként a helyszín is nagyon jó. Tehát, hogy van egy olyan hangulata, hogy ide beözöllik egy olyan 1500-3000 ember, nem tudom pontosan menjen, és egy ilyen vár udvarán játszani, ez nem mindig adódik meg az embernek, úgyhogy hát nagyon szeretünk ide visszajönni. Ma már hatalmas tömegek járnak a koncertjeitekre, de ha jól számolom, egy olyan 4-5 évvel ezelőtt volt az áttörés, amikor igazán nagyon-nagyon népszerűek lettetek. Mi történt akkor, hogy éltétek ezt, meg minek volt ez köszönhető? Hiszen előtte is már jó pár éve működött a zenekar. Hát úgy gondolom, hogy elsősorban az, hogy Kova, Soci meg én le tudtunk ülni, és volt egy 18 hónapos szakításunk. Ezt megdomáltuk, és 2012-ben úgy nézünk, hogy elkezdjük komolyan csinálni a zenekart. Nyilván addig is rengeteget dolgoztunk ezzel, és hát 13-ban az Amilyen hülye vagy című dallal jött ez, ahogy te is említetted, a áttörés. Hát ezt nem lehet tudni, hogy mitől vagy hogy, mert nyilván nem úgy készítünk dalokat, meg Kova se úgy ír szöveget, hogy ne, ez most biztos, hogy sláger lesz. A közönségnek ez így beütött, és hát onnantól kezdve tényleg, hála jó Istennek, meg a közönségnek így repül a zenekar. Te ezt hogy élted meg, Kova? Igazából nekem túl nagy különbségek nem nincsenek meg, szerintem az egész zenekarnak nem. Tehát, hogy én azt veszem észre a közönségen is, hogy oké, hogy voltak olyan pontok és olyan dal, adott esetben mondjuk a Hülye éppen, vagy mit mondjak még, ami szélesebb réteghez jutott el, de valójában azt veszük észre a koncerteken is, hogy oké, hogy azzal ismerték meg, de az első lemezről is, hogyha adott esetben játszunk, azt ugyanúgy ismerik. Tehát, hogy igazából visszamenőleg mondjuk úgy a tananyagot bepótoltak a közönség. Tehát egyszerűen csak el kellett jutni egyszer a szélesebb rétegekhez, és egyébként az egész munkásságot jól ismerik és szeretik. Említetted ugye, hogy a dalok mindennek a titkai, az a mondani valamit ti közvetítetek. Honnan meríted az ihletet, hogy újabb és újabb dalok szülessenek? Hiszen talán ezt kevesen tudják, hogy te azért az irodalom iránt is érdeklődsz, és Krisna tudat sem áll tőled távol, sőt. Az más, igen. De hát az irodalom az inkább rám kényszerített tényező volt, tehát ugye gondolom a könyvekre gondolsz, de hát én igazából saját magamtól nem fogtam volna bele ebbe a területbe, tehát prózában azért annyira nem nyilvánultam volna meg. Mindig volt mellettem valaki, aki mondjuk úgy ösztönzött erre, vagy sőt, inkább azt mondanám, hogy kellemetlenül a nyakamra járt már, és a végén már kényszerből muszáj voltam belemenni ebbe a dologba is, de aztán ez természetesen egy különleges kaland volt minden egyes könyvnek a megírása, de én elsősorban és alapvetően énekesnek, előadónak tartom magam, tehát alapvetően a szövegekre koncentrálunk. Az, hogy mi adja, hát alapvetően az élet maga. Nem mennék annyira mélyen bele, hogy itt most bármilyen vallási töltete, háttere lenne a dolgoknak. Nyilván a vallás nagyon mélyen érinti azokat a fontos dolgokat, amelyek alapvetően foglalkoztatnak bennünket is, de meggyőződésem is, hogy minden embert. Aztán most megint más kérdés, hogy mennyire a vallásban teljesedik ez ki, főleg korunk emberénél ez a téma. A zene van előbb, vagy a szöveg? Mindenképpen a zene van először, hangulatokat keresünk, és találunk meg, és amikor az elkészül, legalábbis egy szál akusztikus gitárral egy-egy dal, akkor hogyha sikerült megtalálni az éppen keresett hangulatot, akkor ahhoz elkészül a szöveg. Öten álltok a színpadon, de valahol olvastam, hogy ennél sokkal többet jelent a zenekar, sokkal több ember. Hány ember dolgozik azon, hogy este itt profi produkció legyen? Hát, hogyha csak a koncertre vagy kíváncsi, akkor 16-an járjuk az országot, de egyébként több mint 20 ember dolgozik azon, hogy a Kovaszki meg a zenekar az jól működjön, gondolnak a sajtósokra, koncertszervezőre, stb. Hát nagyon sok ember, nagyon profi munkája, mi nagyon hálások is vagyunk, mert hát most mi öten kimehetnénk a színpadra, ez nagyon kevés lenne. Úgyhogy hál' Istennek már egy jó 2 éve ez a team dolgozik velünk. Úgyhogy ez reméljük még egy 20-30 évig is marad. A nyári programjaitokat ismerjük, de már az a szó is köztudottá vált, hogy 9. Mire készültök, mi fog megjelenni? Tulajdonképpen megkaptuk talán az utolsó dalnak is a kevert változatát az új anyagról, ami valóban 9 címmel fog majd megjelenni a legújabb nagylemez, de ez igazából egy válogatás albummal egybekötött új nagylemez, tehát 34, jó? 34 dal lesz ezen az új dupla CD-n. Ebből 9 lesz a vadonatúj, és az összes többi az ugye hát egy válogatás, egy eszenciája tulajdonképpen a zenekar eddigi munkásságának, a mondjuk ugye a legismertebb, vagy véleményünk szerint a legfontosabb mondani való tartalmazó dalok összessége. Ez megjelenik október 2-án, igen, és hát ugye ennek a lemezbemutató, ott leáll az egész zenekar, tehát nem lesz hosszú ideig koncertezés,
csak felkészülés, és akkor a lemez bemutató koncert, meg mondjuk ugye a 15 éves jubileum, ugye az 2018. február 17-én az arénában lesz, úgyhogy innen is, Sárváról is, meg a környékről is, meg mindenhonnan nagy szeretettel várjuk a barátainkat, mert ez egy egészen különleges utazás lesz. Kováék szövegeit ismerve, végig hallgatva és táncolva koncertjeiket, nem véletlen, hogy Sárváron is ezrek énekelték velük együtt a slágereiket a várudvaron. Hiszen a legszebb a nyitott szív, s a tiszta szó. Nem mindig megy magától minden, akarni kell, anélkül semmi sincsen. Én örülök, hogy vagy, s ez mindig így lesz. Megvárlak akkor is, ha később kezdesz. Mert van egy hely otthon, édes otthon, veled jutunk át majd azon a ponton, ahol nincs már semmi baj, csak mindig jó. Yeah, yeah, yeah. Ha nem tudom még merre van, ott minden lépés nyomtalan, és minden hajnal szín arany. Szólj majd, szólok, én is ha látom majd, ott azt mondják, hogy mindig béke van. Kedves nézőink, műsorunkat városi programajánlóval folytatjuk. 11. alkalommal szerveznek környezetvédelmi napot a Nádasdivárban szeptember 3-án 9 óra 30 perctől 18 óráig. Számos előadás, játszóház, vetélkedő, elektromos autó bemutató, egészséges ételek főzőbemutatója várja az érdeklődőket. Klein Dávid hegymászó az Expedíciós hegymászás környezetterhelése címmel tart előadást a Nádasdivárban 14 óra 50 perctől. Szeptember 3-án 15 óra 30 perckor lesz a városi fotópályázat eredményhirdetése a Várfolyosó galériájában. 16 órakor a várudvaron kerül sor a Virágos Sárvárért környezetszépítő verseny eredményhirdetésére. A Renault európai normáinak megfelelően szombathelyi márkakereskedésünk kívülbelül teljesen megújult. Fedett beállót alakítottunk ki a bemutató és a használt autóknak is. Európában az elsők között hoztunk létre egy olyan szalont, ahol az ügyfél interaktívan tervezheti meg álmai autóját. Modern, kellemes környezetben fedezheti fel a Renault és a Dacia legújabb modelljeit. Szervizünkbe érkező ügyfeleink is kulturált körülmények között egy kávé elfogyasztása és szabad internet használat mellett várakozhatnak a szalon saját kávézójában. Megújult a Megán család mindhárom karosszériája, így a Berlin, a Grand Tour és a Grand Coupé is. Harmonikus vonalak, LED első-hátsó menetfények, kényelmes ülések, nagy helykínálat. Az autók hatalmas csomagtérrel és vezetéstámogatási rendszerekkel rendelkeznek. Új Scenic és Grand Scenic. Emelt hasmagasság, 20 szolos kerekekkel. Teljesen új külső-belső harmónia, kétszínű fényezéssel is megvásárolható. Nagy, akár 8,7 szolos multimédiás és navigációs rendszer. Egyszerű, gyors belső térátalakítás. Minden új modell megtekinthető és kipróbálható kereskedésünkben. Kiemelt nyári akciók, kedvező, akár 2,99%-os THM-es finanszírozás. Felkerült a Sárvár FC a Magyar Kupa főtáblájára. 4-0-es győzelmet aratott a Sárvár FC a Magyar Kupa harmadik fordulójában a Büki TK otthonában. Vencel 3, Kun pedig 1 góllal járult hozzá a bravúros eredményhez. 3 győzelemmel a Sárvár FC így felkerült a Magyar Kupa országos főtáblájára, innen várja a folytatást. A megyei bajnokság első fordulójában 6-0-ás győzelmet aratott a Sárvár FC a Sót Lukács háza SE csapata ellen. A második fordulóban, adásunk előtt nem sokkal, a Jánosháza otthonában lépett pályára a Sárvár FC.
az U17-es korosztálynak szervezett labdarúgókupát a Sárvár FC. A sárvári sportpályán Vas megyei csapatok mérhették össze ügyességüket. A házigazda Sárvár FC csapata mellett a Szombathelyi Király Ese, a Celldömölki Vése és a Kőszegi Labdarúgóklub ifjúsági csapatai jöttek el Sárvárra, hogy egy verseny keretében hangolódjanak az őszi szezonra. Az U17-es korosztálynak írtuk ki tavaly is, meg az idén is ezt a bajnokságot, illetve ezt a nyári kupát, amelyre azt szerettük volna, hogy a fiatalok versenykörülmények között és egy pici nyomás alatt, tehát versenyhelyzetbe gyakorolják a bajnokságra ezt a gyönyörű játékot, a labdarúgást, és az idei évben arra törekedtünk, hogy Vas megyei csapatokkal egy Vas megyei nyári kupa kiírásba próbáljuk meg megszervezni, azaz vasi városok csapatait, hasonló korosztályú csapatait hívtuk meg. 6 mérkőzés van, azaz minden csapat játszik mindenkivel, azaz minden csapatnak jut 3 darab mérkőzés ugye a másik csapat ellenében. A mérkőzések 50 percesek, tehát 2x25 perces egy félidő, tehát 150 percet, a hosszabbítások alatt 160 perc jut minden csapatnak. 20 játékos nevezhető csapatonként a tornára, tehát mindenki, aki a csapat keretében van, kipróbálható itt a nyári felkészülés folyamán. Ezért is szerveztük meg ezt, hogy minél több játékos tudjon játszani. Azok is, akik bajnoki mérkőzésen, lehet, hogy egy kicsit kevesebbet tudnak szerephez jutni. A résztvevő 4 csapat különböző bajnokságokban játszik, de ez nem akadályozta őket abban, hogy tudásukat összemérjék. A Szombathelyi Király Ese és a Sárvár FC az MB3-as nyugati csoportba, észak-nyugati csoportba szerepel, tehát az MB3-as bajnokságba. A Kőszeg és a Celldömölk pedig az idejében a megyei első osztályba indult, tehát egy bajnokság különbség van a csapatok között, de azt gondolom, hogy itt ilyen szinten a bajnokságoknak nincs akkora jelentősége, pont ezért felmérhetik, hogy a környező települések, a Vas megyei csapatok utánpótlás képzése, azt mondom, hogy nem a kiemelt akadémiai vonal, de azok a csapatok, akik nagyon szeretnének dolgozni, minél több gyereket edzésbe vonni, minél több gyereket versenyeztetni, azok megnézhetik most itt egymással, hogy hol tart az utánpótlás képzésük, milyen szinten fejlődnek a gyerekek. Az U17-esek sárvári kupáját a Király Ese nyerte, második helyezett lett a Sárvár FC, harmadik pedig a Celldömölki Vése csapata. Olimpiai bajnoktól tanulhattak vízilabdázni a gyerekek a Spirit Hotelben. Varga Tamás, kétszeres olimpiai bajnok, vízilabdázó egy héten át tartott edzéseket a gyerekeknek. Varga Tamás 2004-ben Athénban, majd 4 évvel később Pekingben lett olimpiai bajnok, a Kemény Dénes vezette vízilabdázó aranycsapat tagjaként. Ám még most is játszott a budapesti Masters világbajnokságot megnyerő Magyar Millennium csapatában. Aktív pályafutása végén is a medence közelében maradt edzőként és utánpótlás oktatóként is tevékenykedik. Saját vízilabda iskolát működtett Póló Suli néven. Ezt hozta magával Sárvárra is. Eljöttem nyaralni ezelőtt 3 évvel ide a Spirit Hotelba, és nagyon megtetszett maga ez a millió, ami ugye itt van. Nagyon profi itt a sauna, a wellness, maga az egész hotel. És hát minden nyáron itt is nyaralunk, és most ezt a nyaralásunkat töltjük ebbe az évbe is, mint tavaly is, azelőtt is. Népszerű a sport, kiemelt versenysport. Az utánpótlást itt kell keresni, vagy csak egy szórakozás? Mi a célja a tábornak? Hát én nem is mondanám ezt tábornak, inkább talán egy ilyen kedvcsináló a vízilabdához nyaralás közben a gyerekeknek. Nagyon komoly edzést most itt nem lehet tartani, ugye, hogy végignézve a gyerekeken, lányok, fiúk, vegyesen, kisebb, nagyobb, hát itt meg kell próbálni egy ilyen játékos, kedvcsináló edzést, órát tartani a gyerekeknek, hogy azért van egy-két tehetséges fiú, meg lány is, hogy esetleg, hát, hogyha kedvet kap a későbbiekben, hogy mondjuk vízilabdázzon, ugye mindenki ide jár nyaralni, hazamegy, és akkor otthon a fia azt mondja esetleg, hogy hát apa, én mégiscsak megpróbálnám ezt a vízilabdát. Na ez a célja ennek a egy óra hosszának, meg amíg itt vagyok, ugye 6-szor lesz az a óra hossza, ami tábor, vagy pólósuli, mondhatjuk bárminek. A hazánkban tartott vizes VB-n elért férfi vízilabda ezüstérmet is értékelni kell, mondta Varga Tamás úgy, hogy korosztályával gálát tartva maguk is megnyerték a Masters VB-t.
abszolút jó eredménynek tartom ezt az ezüstéremet. Én azt gondolom, hogy nagyon kell örülni ennek az ezüstéremnek, mert szerintem az elkövetkezendő években azért ez még majd föl fog értékelődni ennek az ezüstnek a súlya. És a magyar utánpótlás, én azt gondolom, mindig ott van az élvonalban, az első négybe. Nyerni picit nehezen tudunk, de én azt gondolom, hogy azért mindig ott vagyunk a közelében, tehát az első négyben azért ott vagyunk. Visszatérve a Masters-re is, nem megalázó 16-ot nyomni egy döntőben? Ilyenkor nem illik megállni? Hát nézd, mi úgy készültünk erre a Masters világbajnokságra, hogy nem tudtuk azt, hogy tulajdonképpen milyen csapatok fognak jönni, és hát ugye nem tehettük meg azt, hogy azt a 8000 embert, vagy aki kim volt, azt ne szolgáljuk ki úgy, mint hogy tettük ezt akkor is, amikor aktívan játszottunk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy úgy sikerült ez a Masters VB, amennyit mi beletettünk energiát, látszott, hogy mi komolyan vesszük, és utána már, amikor látszott, hogy elmentünk 6-7-8 góllal, akkor elkezdtünk gálázni. És igaziból jó érzés volt az, hogy tulajdonképpen a közönséget ki tudtuk szolgálni, és tulajdonképpen játszottunk 5 teltházas gálamérkőzést a Margit-szigeten. Ha nem is a jövő utánpótlása edzett a hotelban, a résztvevő gyerekek példát kaptak arra, miként kell aktívan tenni azért, hogy elképzelt céljaikat később elérhessék. Kedves nézőink, műsorunk végén következzenek ismét legfontosabb híreink, röviden. Ingyenes lett a parkolás a várparkolóban, így most már Sárvár egész területén díjmentesen parkolhatunk. A Sárvári Gondozásért Gyermekjóléti Központ ideiglenes új helyen a várkerület 16/A szám alatt várja az ellátottakat. Az állami ünnep alkalmából Sárváron a magyar és a város zászlói mellett ott sorakoztak a folklórnapokon fellépő országok lobogói is. 37. alkalommal került sor a Sárvári Nemzetközi Folklórnapokra, 7 nemzettáncosainak részvételével. A folklórfesztivál fellépői között több visszatérő tánccsoportot is számon tarthatunk, így a szerbeket is. Véget ért a Sárvári TDM Örökítsd meg Sárvárt elnevezésű nyereményjátéka. A nyár egyik legjobban várt sárvári fellépője, a Kovalszki meg a Vega együttes volt, akik a vármítingen léptek színpadra. Az U17-es korosztálynak szervezett labdarúgó kupát a Sárvár FC a Sárvári sportpályán. Olimpiai bajnoktól tanulhattak vízilabdázni a gyerekek a Spirit Hotelben. Kedves nézőink, Hírek 7-kor című műsorunk augusztus 26-ai adását látták. Új pénteki mozaikkal szeptember 1-én jelentkezünk, új közéleti magazint pedig szeptember 2-án láthatnak majd. Műsorainkat megnézhetik weboldalunkon a www.sarvartv.hu-n. Kövessenek bennünket a Facebookon is, ne feledjék rádióikat a 96.5-re a Sárvár Rádióra hangolni. A viszontlátásra!